Mindannyian rendelkezünk különböző célokkal, és szeretnénk ezeket a lehető legrövidebb idő alatt elérni. Mi akadályoz egy ilyen folyamatban? A külső tényezők mellett mik azok a belső folyamatok, amiket tudunk fejleszteni magunknál és másoknál? Ezekről beszélgettünk a múlt heti webináriumon, ha lemaradtál róla, mutatunk egy kis részletet belőle. Beszéltünk a produktivitás pszichológiai tényezőiről, közösen gondolkodtunk arról, mi kell ahhoz, hogy megmaradjon a kecske, a káposzta és a farkas is. Eszközöket adtunk a stratégiai gondolkodás gyors és hatékony alkalmazásához. Feltártuk azokat a pszichológiai tényezőket, amelyek segítenek, vagy éppen akadályoznak minket abban, hogy elérjük a céljainkat. Végül pedig áttekintettük, hogy miért is olyan fontos nekünk mindez. Ha számodra is relevánsak ezek a témák, és szeretnél komolyabban elmélyülni bennük, jelentkezz a szeptember 26-án induló 6 alkalmas online képzésünkre. Kérlek, keresd fel a honlapunkat, ott töltsd ki a szolgáltatásaink menüpont alatt a nyílt képzéseknél található űrlapot, és mi felvesszük veled a kapcsolatot. Tegyünk együtt azért, hogy a 2024-es év még sikeresebb legyen.